Te meg mit csinálsz itt? És Gonzalo? Nincs itt. Azt hiszem, elment. A másik kérdésemre még nem válaszoltál. Mégis mit csinálsz te itt? Semmit, én csak kerestem Gonzalót, igaz? Te őt keresed? Vagy elcsábítsd, hogy felajánld magad? Nem tűnt fel neked, hogy Gonzalo nem Adolfo? Miért nem nézel tükörbe? Nyisd ki a szemed, Carola. Egy szörnyeteg vagy. És ezért senki sem marad melletted. Ezért nem vet rád szemed egyetlen férfi sem, mert te csak egy szerencsétlen drogos vagy. Köztem van valami. Szeretjük egymást, Ignácia. A hátad mögött jöttünk össze egymással, és szeretjük egymást. Te hazudsz! Ez az igazság, Ignácia. Gonzalo csak miattam jött vissza ebbe a házba, miattam. Ő maga mondta, hogy szeret engem. Nem gondoltam, hogy ilyen őrült vagy. Őrült? Én őrült? Itt én vagyok az egyetlen étkező, csak én mondok igazat. Te vagy az egyetlen alkoholista, te vagy az egyetlen nyomorult drogos. Fogd be! Fogd csak be! Miért nem maradsz még? Nem még egyszer megütni! Még csak most kezdek belemelegedni, Carola! Hazudj el innen! Neked mindig az kell, ami az enyém! Elég volt! Békén, Ignácia! Az én életemet akarod, az én férjemet! Mit akarna még? Hallgatni! Miért? Mert jobb vagyok nálad azért? Igen, kérlek, hogy teljesen elhagytál! Ignácia! Nem találsz magadnak pasit, igaz? Válasz, Anya. Carola vagy én? Takarodj! De hát mi történt? Az, hogy ez itt már nem a testvérem. Ez itt! Halott a számomra, halott vagy, Carola, halott vagy! Ignácia! Mit csináltál már megint, Carola? Mit csináltál? Carola! Carola! Nyisd ki! Azonnal nyisd ki!